gyorsabban megy, mindig gyorsabban megy. Nem veszed ám a szádba, nem. Ott is van egy kis fa, igen. Az is a Nórikának a kis fája lesz majd, ugye? Ugye? Azt hiszem, elfárad, elalszik nektek azután. Az remélem. Gyere! Tapsi. Úgy egy kicsit tapsold össze a kezedet, aztán lemegy róla az a piszok. Bizony. Da. Hát gyere, Nórika, gyere Dédihez, hát gyere gyorsan, gyere a Dédihez, gyere Nórika, gyere.